Hát sziasztok, kedvesek! 1000 éve nem jelentkeztem, mert képzeljétek el, hogy én közben eladtam a lakásomat és elköltöztem egy teljesen másik megyébe, egy teljesen idegen városba. 50 évesen úgy gondoltam, hogy új életet kezdek, és elegem volt a punnyadásból, és kerestem magamnak egy olyan helyet, ahol még érdekli az embereket a művészet, ahol az emberek nyitottak, kedvesek, ahol közel van a Balaton és közel vannak a hegyek, úgyhogy nagyon sokat kirándultam az elmúlt időkben, és most pedig újfent belevetettem magamat a munkába, hiszen itt is ki kell majd alakítani magamnak a vevőkörömet, meg kell majd találni a megfelelő üzlethelyiséget, ahol megnyitom a kis fonalboltomat, meg a lakberendezési boltomat, de addig is, amikor csak tudok, gyártok nektek videókat. Most ezeket a konyharuhatartókat készítettem. A videó végén fogtok látni róla a fényképeket, illetve lehet, hogy az elejére már is feltöltöm majd. Szóval így kell őket beakasztani. Na, praktikus szerintem. És ugye ide fűzzük be a törlőkendőt. Ja. És akkor kezdjünk is bele. 2-es zsinórfonalat használok, a Járnárt kottont. Mutatom. Jó, ezt a fajtát. Valaki megnyomta a kapucsengőt, tehát mióta itt lakom, még soha senki nem nyomta meg, és nem is várok senkit. Kezdjük is el. 4-es tőt fogok használni én ehhez. És ezt a fakarikát, hát ez azt hiszem, hogy kívül 6 cm átmérőjű fafüggöny karika, így találjátok meg, akár a háztartási boltokban is. Fölveszek egy hurkot, jó, és átdugom a tőt a karikán, átveszem a fonalat, és átveszem mind a kettőn. Én át fogom húzni ezt a kis fityegő szálat ide, sokkal könnyebb és szebb utána eldolgozni. Jó, itt tartom felül mindig a szálat, és majd a visszafelé oldalon is be fogom még dolgozni, tehát teljesen eltűnik. Tehát ez volt az első, második rövid pálca, harmadik rövid pálca, negyedik rövid pálca, ötödik rövid pálca, hatodik rövid pálca, hetedik, nyolcadik, kilencedik, és 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hát azért ezzel a 10-szel én vitatkoznék, de 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, igen. Oké. Tehát ha megvan a 10 rövid pálcánk,
Emelünk egy szemet, egy magasítást, megfordítjuk a munkát, és most nem hátul fogjuk vezetni a cérnát, ahogy egyébként szoktuk, hanem ide hozzuk magunk elé, és újra 10 darab rövid pálcát horgolunk most visszafelé. 1, 2, belefogjuk ezt a kúszaszálat, és akkor el fog tűnni. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, és az utolsó szemben van krémezve a kezem is. Csúszik egy picit. És 10. Én ezt itt le is vágom. Emelünk egy láncszemet, és visszafelé újra 10 rövid pálcát horgolunk. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. És ezt így folytatjuk. Így folytatjuk egészen addig, amíg el nem érünk oda, hogy lesz, azt mondja, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilyen egységünk. Ha a fonákán nézzük, ha a színén, akkor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 egységünk. Így vagyunk most. Ha ez készen van, akkor elkezdünk lefogyasztani, mégpedig úgy, hogy az egy szememelést megcsináljuk, és nem oda kezdjük a rövid pálcát, ahová egyébként kezdenénk, hanem a következő szembe. 1, következőben még egy, következőben még egy, és a negyedik, 5. szemet összekötjük, ott is fogyasztok egyet, és aztán pedig a legvégén is fogyasztok egy szemet. Így, tehát a legutolsó is fogyasztás, tehát rögtön az első sorban 3 szemet fogyasztottam. Emelek egyet és megfordulok. És most megint lefogyasztok 3 szemet. 1. Tehát látjuk, hogy nem itt kezdtem az első szembe, hanem a következőbe kezdem. 1, 2, a következő 2-t összekötöm, és az utolsó 2-t is fordulok. Most elkészítjük a kis akasztóját, ezt a részt, mert ugye ez fog nekünk majd beakadni a kis gombunkba. Ja. Itt már rendesen kezdjük a rövid pálcát, a következő szembe is, illetve ide már csak kúszószemet öltünk, tehát az első rövid pálca, a második kúszószem, emelünk 25 szemet, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
19, 20, 21, 22, 23, 24 és 25. És a következő szembe egy kúszószemmel átöltjük. És befejezzük a sort a rövid pálcával. Majd pedig ezt elvágjuk és szépen elvarjuk. És én itt a fonák oldalán szoktam becsúsztatni egy pár szál alá. El is vágom. És tehát az alapunk most már készen is van. Már csak a gombot kell rávarni, kis drágára. Én ezt barna katániával követem el. Úgy, hogy egy-kettő ugye a harmadiknál van körülbelül. Tehát hátulról fogom bevezetni a szemek alatt a cérnát. Nagyon csúszik a kezem, de muszáj volt bekenni, mert egyszerűen reped szét a fonaltól. Nem tudom, hogy hallottatok-e már ilyet, én sem hallottam, de ez van. A gombvarrás oktatást azt nem tőlem fogjátok, tehát a gombvarrás tudományát azt nem tőlem fogjátok elsajátítani. Én kislánykorom óta így varom fel a gombot, és ezt teljesen autodidakta módon tanultam magamtól, hogy ez most így lesz, célnak megfelel, teljesen tökéletes. Még egy talán, belemegy, igen. Szupi, hátul átdolgozzuk. Látjátok, sicsúgy megvan, sicsúgy. És nagyon mutatós, mondom, rakok fel róla fotókat is. Ebben a pillanatban nem tudom, hogy a videó végére vagy elejére, de valahol fogjátok látni mindenféleképpen a kész darabokat bevetésen. Úgyhogy, ha ez megvan, akkor ezeket is levágjuk innen. És mehet bele a konyharuha. Remélem, hogy tetszett a videó, és azt is remélem, hogy elkészítitek. Nagyon mutatós darabok. Én ajándékba is ilyet fogok most ajándékozni a sógornőmnek a születésnapjára, meg szerintem lehet, hogy az anyukámnak is. Na, már van is 4. Nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, és remélem, hogy a következő videóban is velem fogtok tartani, ami remélhetőleg már nem hónapok múlva, hanem vélhetőleg még a következő héten bekövetkezik. Legyen gyönyörű hétvégétek, sziasztok!